Mire belépsz a kapun, megbasz a Roti hátulról. Ó, igen, az a kedvenc háziállatom. Nekem 2 van, és a fejükkel tolják már. User in your channel started recording. Ott van Savior fésze. Szakó, ez az enyém. Milyen feszítős Nézzétek, képe van milyen kint. szép gyerek vagyok. Jaj, de jó! Nézzétek csak. Télik Ádám. Az vagyok én, ó, azt még napszemüvegem is van, hát én behalok magamra, fogok kocskázni ezen. Befeszi. Hát igen, fölfújtam magam, meg tudjátok, a Photoshop egy picit, de ne áruljátok el senkinek, oké? Na de kinek van Lakos Vici armia? Igazából azért jöttem. Nekem 3 is van. Tényleg, mit kapok érte? Már mit tegyek érte? Rád mozdulok, mint hiénára a dögszag. Mármint dögszag a hiénára. Tudom, beszéljek meg tanulni, de hát olyan izgatott vagyok az a Lakos Vici armi miatt. Megnyalod? Mit? Bármit, fiacskám. A Vici. Persze, várjál, kiveszem a protfómat, mert annyit szoptam, hogy már csomószor pofán vágtak, mert mindig fogasztam. Már nincsen fogam se. Protfóm van csak. Ügyes vagy. Ugye? Kurva drága volt, a fogorvost is le kellett érte szopnom. De megérte? Meg a faszom! Olyan löttyet volt a fasza, bazd meg, hogy krúkeci. A mai napig rosszat álmodok, olyat még nem láttam. Megnézem már a profilképét. User in your channel started recording. PC Evo 3D, vagy nem, Sensation szerintem. Ez a legújabb modell, most kukáztam. Hány éves ez a gyerek? 3,5. Majdnem 4. Igazából 19 éves vagyok. Ha az IQ szintem egyet több lenne, akkor emelhetnék sült krumplinak, ezt már mondták többen is. De hát sajnos Az a nem gyerek tudok. van 20 fölött, nem? 19 vagyok, cicám. De most komolyan kérem, hány éves az, hogy Mondom, hogy 19 az Isten basszol meg! dob le! Mi nem lehet nekem hinni, most születtem, mikor? Várjál! User Na in your mikor, na channel. mikor? Hát, Azt mondja, most egyszer. születtem mikor? Kis recska motyi. Ez a csoffadt asszony neki te. Ó, az a legjobb. Na valaki Olyan linkelje szőrös be a az vaginája, előpalára. bazd meg. Olyan szőrös a vaginája, bazd meg, hogy körülbelül... Fú, mire megtalálom a lukát, addigra Dzsungel George elrabolja a farkam tetejét. Meg igazából van egy nővére, olyan dagad geci, ott hajtogatok rajta pinát, ahol akarok, és rajta szoktam gyakorolni. Olyan, mint egy User in fiú, your channel stopped recording. csak lányba. Nemo plusz 15 Vici armit vesz. Kinek? Legyen nekem is. Nekem van eladó, adok érte, vagyis kérek érte Lakos Vici armit. Mit adsz még cserébe, érte? A szaros kondenscsíkos alsógatyám jó lesz. User in your channel Nem. stopped recording. User in Másféle your channel juttatásra started gondoltam. recording. Az egy